Sziasztok gyerekek! Az egyik spirituális témákkal foglalkozó csoportban, azt hiszem az új dimenziók, új ébredés, vagy valami ilyesmi volt a neve. Láttam egy posztot, amiben közzé tették, hogy március 6-án lesz az elragadtatás, és hogy egy nagyon hihető levezetést csatoltak mellé, bizonyos weboldalakra hivatkozva, hogy a napba öltözött asszony lába alatt a hold, meg nem tudom, a bolygók, meg egyebek, hogy az tulajdonképpen a szűzjegy, és akkor a bizonyos asztrológiai együttállások, hogy a bolygóknak az állása pont ezt szimbolizálja, és ezzel mintegy megfejtették a jelenések könyvét, és hogy március 6-án fog véget érni az, hogy a lába alatt végig megy az a bolygó, amit a jelenések könyve analógiaként említ, és hogy akkor kezdődik az a bizonyos nagy nyomorúság, és azelőtt fogja az elragadtatás abban az örömben részesíteni a keresztényeket, hogy hát szépen fölemelkednek, és minden szép lesz és jó lesz. És ez nekem rögtön két kérdést dobott föl. Az első, hogyha az összes Istenhez hű keresztény, aki valóban Isten szerető, március 6-án eltávozik a földről, akkor ki fogja megmenteni az itt maradókat? Ki fogja segíteni őket, hogy figyelj, nézd már körül, hát még mindig megtérhetsz, még mindig meggondolhatod magad, ne vedd föl a fenevad pecsétjét, oszd meg, amit van, szeresd fele barátodat, mint te magadat, ne szidd a jó Istent, hogy ilyen körülmények vannak, ha nem borulj le és imádkozz hozzá. Ki fogja ezt megtenni? Ha a keresztények innen szépen fölemelkednek szép habos paplanos ágyban, és akkor rózsaszín mennyországba eltávoznak. Ez nem lesz. Szerintem ez nem így lesz. És a másik, ami legalább ennyire fontos, hogy ugye hát a világkorszak vége lesz, ahol próbára teszi a Jóisten a teremtményeit, hogy mennyire jutottak a szellemi fejlődésben, és erre alkalmas lenne az, hogy ők szépen, akik évközben jó tanulók voltak, azok a vizsgán már részt se kell vegyenek. Hát olyan nincs. Még a főiskolán, ahol ugye a külkereskedelmi főiskolára jártam, és bizonyos tantárgyakból nagyon pedáloztam, ott volt olyan, hogy megajánlott jegy, de még ott is el kellett menni a vizsgára, és vizsgát kellett tenni. Tehát én nem hiszek ebben. Én abban hiszek, hogy elképzelhető, hogy most március 6-án kezdődik ez az egész nagy nyomorúság, vagy kis nyomorúság, mint hogy ezt már ketté bontották ezt az időszakot, hogy most kezdődik. Ezt el tudom fogadni, de én biztos vagyok benne, legalábbis úgy hiszem, hogy ez még nem lesz az, hogy március 6-án már mindenkinek ott lesz a repülőjegy, aztán repülhet fel a mennybe. Igen, és föl kell készülni a próbatételre, és a legfontosabb az, hogy keressük annak a lehetőségét, hogy tudunk még megmenteni a testvéreinkből, mert a médiumi közlés szerint a mai élő embereknek kétharmada fog elvérezni ezen a vizsgán. Hát még mindig lehet segíteni. Én is volt olyan, hogy a főiskolai vizsga előtt még gyorsan
a torony presszóba kiültünk az egyik csoporttársammal, és ott elmagyaráztam neki, hogy egy kettessel át tudjon csúszni, tehát még mindig lehet segíteni, hogy ezen a vizsgán valaki átmenjen, és ez legyen a célunk, gyerekek, ne az, hogy mi szépen megússzuk a kellemetlenséget. Sziasztok, hello!